Dicsértessék, testvéreim! A názáreti Jézus legyen veletek, mindörökké ámen. Ágyez bugyez baktálesz. Na, óriási vasan van, óriási vasat hoztak. Ő egy Jamana Royal Star 1300 köbcentiméter, és őnála mindent is meg kell csinálnunk. Na, ez a motorkerékpár már hasonlít így annak idején, ugye autószerelő voltam, autószerelő szakmában is dolgoztam, azt akkor itt már ott ugye megfogunk egy-két csavart, azt akkor 2 kiló, hát ennél a motorkerékpárnál már kb. Ugyanilyen súlyokat lehet érizni, ugyanis ez nem is tudom olyan, hány kiló lehet ez? Hát 3 mázsa, olyan 3,5 mázsa. 3,33 fél, nem tudom, pontosan nem készültem. Tehát erre egy cingárlegény nem igazán bírja ezt a motorkerékpárt megtartani, pláne hogyha ugye kibillen az egyensúlyból, úgyhogy ide ilyen nagy kandúrok kellenek, akik ezt a gépsárkányt megtartják, mint ahogy a ügyfél is, egy ilyen, nem tudom, 2 méter körüli emberke, nem túl fiatal, nem túl idős, meg Deutschlandból érkezett, Deutschland Technik, eme motor cicle, úgyhogy németi ez a motorkerékpár, ez nem volt feltétlen kihangsúlyoznom, nem kellett volna feltétlen kihangsúlyozni, de hát én kihangsúlyoztam. Na. A lényeg, hogy hála a jó Istennek olyan jó német nyelvtudással áldott meg a jó Isten, hogy kb. A Scheisen kívül, meg a Volkswagen, a Das Autón kívül nem tudok semmit, úgyhogy szerencséje a felesége az úgy, ahogy tudott tolmácsolni, és valójában eltolmácsolta nekem, hogy tulajdonképpen a motorkerékpárt az elejétől a végéig szét kell szednem. Na mondom, ezt így hallgattam, tehát egy A4-es papír mindkét oldalára németül, illetve magyar fordításba be volt írva, hogy mindent is, tehát itt majd az összes krómos dolgot ugye le kell szerelni, és akkor egyesével ezt átpolírozni úgy, hogy ez ugyanolyan csodálatos legyen, mint amikor kigurult a gyárból ez az amerikai japán Yamaha, mert ugye ez az amerikai exportos bringa, természetesen csodálatos fehér oldalú gommancsokkal szerelve, egyébként nagyon jó áll neki, meg ugye ilyen sötét bordó lenne ennek a motorkerékpárnak a színe, de ahogy így szétbontogattam, én azt gondoltam, hogy 1997-es kiadású ez a motorkecske, de úgy első ránézésre, egy hirtelen ránézésre azt mondtam volna, hogy ez full idézőjelbe gyári, kivétel ugye itt a kormányra felszerelt összes faszom kütyükön kívül, mert még van pár madzagolás, ami nem nagyon tetszett, majd azt is orvosolni fogom. Azt gondoltam, hogy ez gyári, de már ez bizony már át volt fényezve. Ja, meg van neki egy olyan problémája, hogy valami ugye utólérte, tehát nem azért van az annyira szétbontva, mert most az első kereket első villát kell megcsinálnom, meg szelephézagot beállítanom, mert akkor mi a faszom észettem volna ugye szét teljesen a hátulját. Hát ott is ugye teli van csilli-villi króm, rácsokkal, meg a faszommal, azokat is fel kell polírozni, meg van rajta táskatávtartó, azt meg ugyanilyen feketére kell lefényezni, mint ugye a váz. De ugye a fő problémáim a hátsó sárvédőt is festeni kell, ami kb. Egy olyan hátsó sárvédő, hogy 40 kg, tehát a régi Mercedeseken volt ilyen első sárvédő, mondjuk ő neki a hátsó sárvédő, hogy 15 kg volt, valami utólérte, nem tudom a részleteket, valami utólérte, és ugye belecsattant a hátuljába, az benyomta a sárvédőt,
majd azt kell kikarosszériázni, és akkor lefényezni, csak ugye ez 3 színből tevődik össze, már még ezüst csíkozás is van benne, úgyhogy azt is fessük, tankot is fessük, meg ilyen dolgokat kicicomázzuk valójában ezt a motorkerékpárt, azon kívül meg ugye megcsináljuk neki a mega mi a szentszart szervizt, tehát szelephézagot állítunk nála, meg a karburátor, hát az nagyon botrányosan néz ki. Egyébként meg mondták, hogy 10-valahány éve van a tulajdonukban, és ezen valójában ezt még szerelőnél nem volt ez a motor. Hát mondjuk is látszódik rajta. Tehát el vannak itt maradva az időszakos szervizelések, mert ez a karburátor, és jó, én nem szoktam nyarvíkolni ezért, mert na, azért hozták ide, hogy megcsináljuk, ugye? Hát nálam csak ilyenek vannak jóforma, aztán szoktam látni a kollégákat, hogy ilyen arany tiszta a karburátor, azt már azon zsennyegnek. Na mindegy. Én is szoktam zsennyegni, meg köpködni. Na de hát ilyen ez a popszakma, gyerekek. Meg itt vannak azt, hogy tehát szerintem ezeket a gyertyákat még visszarakom, mert ez még 100 000 kilométert megy, testvéreim. Az a kurva úristenid, az. Hát a veterán panóniáinkban nincsen ilyen. Meg azzal van itt a baj, hogy arra is tiszta rozsda minden, kifújtam egy nagy nyomásúval, nem fókuszra száll, arra is tiszta rozsda minden belül, és majd ezt úgy csinálom, hogy ugye van ilyen porszívó, és akkor azon rá van rakva, akár hiszitek, akár nem, egy gyermekorszívó, jó hallott gyermekorszívó, és arra van rátéve egy 6 mm-es sima benzincső, és azzal szépen mindenhova beférek, és mindenhonnan makulátlanul kibírok porszívózni. Természetesen kell hozzá egy jó erős vürt, ipari porszívó, de egyébként teljesen mindegy, egy hagyományos, bemész, elkéred az asszonytól a porszívót, azt akkor így leszűkíted magát a száját, és akkor megbírod te is oldani, hogyha netán ilyenekre adnád a fejed. Szelepeket még nem állítottam be, vagy majd levesszük itt a kémelelő nyílásokat, azt betekerjük itt ugye egyesével, és akkor be lesz állítva, aki esetleg nem tudná, ugye ennél a 97-es motor kecskénél ugye a bemenő az 11-15, tehát 0,11-0,15 század. A szívószelep, a kimenő, a kipufogó meg 0,16-tól ugye 0,20-ig, ugye általában az arany középutat kell megtalálni, és akkor szépen ezt a fajtát, tehát ez olyan, mint a GS, nem kell levenni a vezérműtengert, mert nem kell lemókolni itt a láncot, hanem van hozzá egy célszerszám, amivel lebírod nyomni, és egy finom, fasz a kis erős mágnessal kibírod venni, megbírod mérni, és akkor a oda való lapkát bebírod tenni, és akkor, mint már említettem, sokszor az arany középutat kell megtalálni, mondjuk a kipufogónál, ugye a 18-at, tehát a 0,18-at kell eltalálni, a bemenőnél meg a 0,13, de ugye ezzel nem lőnek nyulat, mert ugye 5 léptékesek a lapkák, aztán hol így sikerül, hol úgy sikerül, csak ebbe a minimum-maximum értékbe ugye belekerüljön. Na, akkor ezt is elmondtam, úgy nagyjából így van. Mit nem mondtam még? Ja, igen, olyanok, hogy ugye a csatlakozókat, meg minden szírszart majd át fogunk fújkálni, hogy ne legyen olyan, hogy esetlegesen nem érintkezik. Természetesen a ülésnyitó zárnak is van valami baja, majd azt is megnézzük. Hát ilyen apró hibákkal azért teli van, de ugye azért van itt, hogy megoldjuk, fékbetéteket fogunk nála cserélni elől, illetve hátul. Megnézzük ugye, megnézzük ugye a szöghajtás, mi újságon, mennyire lóg, mennyire nem lóg, olajcsere, úgy szintén, ebbe is olajcsere, szűrő, gyertya, minden. Ugye mert, hát na, mindent lecserélünk, mert amikor ilyen gyertya van egy motorba,
Na mindenki vonja le a tanulságot. Ugye kipufogókat is levesszük, tehát totál metál át kell polírozni, mert tiszta rozsda az egész. Hát na, ez elég nagy munka, elég szopós munka, hát meg ilyenek vannak benne, ugye beküldözött a villanyász. Hát na, az a lényeg, hogy nem kell vele sietnem, tehát 1 hónapra vállaltam, 1 hónapig ezzel szemtelenkedhetek. Ja, meg még egy sztori. Ugye hozták a motort, és akkor elkezdte sorolni az ügyfél, felesége fordította, hogy ugye, nem tudom, Németországban nincs kifejezés a fényezésre, festésre, polírozásra, mindenre azt mondta, hogy lakkozni. Tehát a hátsó, ja igen, a hátsó, ugye kerekeket is, a kerekek ugye ilyen állapotban vannak már, és akkor ugye azzal kezdte, hogy hát ezeket meg kell csinálni, hogy a kürtnél is látod, kiütött rajta a vakrosd, így mutogatja, hát mondom, jó, hát mondom, egy nap alatt meg van kipolírozva nagy cucc, ugye szervíz, stb. Akkor mondja, sorolja, hogy akkor kell hátsó lámpa, visszapillantó, mit tudom én milyen fékbetét, meg stb. Úgy középtáj betette, hogy hát kell egy hátsó kerék, kell egy első kerék, etc. Én nekem már így a szemembe érted, a dollárok már így repkedtek, hogy te jó Isten, mondom, 2 kereket megvenni ehhez, mondom, meg 97-es évjárat, ezt csak úgy magamba érted, futtattam az agyamba, és akkor jó van, felírtam én is, amit felírtam, mert ugye nem volt 100%-osan normálisan lefordítva a dolog, és ugye így hosszas beszélgetés után ugye düllőre jutottunk, hogy mit is akarnak igazán, és akkor a legvégén, amikor minden le volt tisztázva, ja, meg ilyenek, hogy mit tudom én, a hátsó utasnak a lábtartóját is ugye fényezni a konzolt, ugye de felnyíló nagyfaszom trepni van, arról is a gumi le van jőve, ilyen gumicsíkok vannak, majd olyan gumicsíkokat is kell bele gyártatni, mert egyszerűen ehhez a típushoz már nincs, tehát a 97-es típushoz már jóformán nincsen, csak ilyen kopóel, meg szelepdekni, gyertya, meg a fékbetét, meg ilyen dolgok vannak hozzá, tehát hogyha akarsz venni egy konkrétan hozzá valamit, az már nincsen, ugye megszűnt, azt írja ki, hogyha rákeresed, ugye itt a legnagyobb motorkerékpár szaküzlet weboldalán, ugye megszűnt, mindenhez megszűnt. A 2000 előtti motorokhoz nem nagyon van semmi. Na mindegy, és akkor jó, megbeszéltünk minden, mondom, úristen, ja, meg ilyen, hogy mit tudom, mi az összes fékcsövet le kell cserélni, ugye mondtam nekik, akkor már ne rakjunk rá gyárit, mert egyrészt drága, meg semmivel sem jobb, mint a fémfékcső, úgyhogy fémfékcső lesz majd rajta, mert legyártjuk, és akkor fel lesz rá pattintva, és akkor a végeredmény az volt, hogy mennyibe is fog ez kerülni. Hát akkor már teljesen kiakadt a szemem, mert követni nem tudtam itt a 100 000-eket, ahogy röpködtek, és akkor mondom, hát mondom, nem tudom, fogalmam sincsen, és akkor mondta, hogy 500 000-be beleférne ez az akció. Hát mondom, bátyja, hát mondom, 400 000 forint egy ilyen kerék, egy egy FIR 1003-ban olyan 300-400 000 forint egy kerék, az a 3 küllős, ez meg szerintem fél millió darabja, mondom, a 2, amit felsorolt, az már 1 millió forint, meg akkor még hol van az összes többi szar 500 000, amit majd ráteszek, azt akkor még hol van az én munkadíjam. Érted? Azt őnek is elkerekedett a szeme, hogy húha, 1 millió forint a kerék, hát mondom, kb. Ott van, mondom, nem tudom, de direkt megnéztem, nem is tudom megmondani az árát, mert már nem kapható. És akkor mondtam neki, hogy hát mondom, miért kéne ezt a jó kereket kicserélni, hát mondom, nincsen összeverve kalapáccsal, hát mondom, vagy fel lesz polírozva, mondom, vagy le lesz festve, ugye innen, től idáig, ugye ezüstre, mert ez is, ne tévesszem meg benneteket, ez nem, hát oké, a só megette, de ez fényezve van, ez nem polírozva van, ez fényezve. Fényezve van, meg lakkozva. Úgyhogy leszedem majd a gumit, azt akkor 2 oldala ki lesz fújva valami csini metálezüstre, telibe lesz lakkozva az egész, azt kabát. Hát most minek
Minek dobnánk el a felnit, minek vennék újat? Még hogyha tudnák is venni újat, akkor se vettem volna újat. Na mindegy. Úgyhogy hát, erre kikerekedett a szám, amikor az úriember sorolta, hogy első kerék, hátsó kerék, azt a kurva mondom, bazzeg. Na mindegy. Ilyenek ezek a németek. Nem számít semmi. De azért csak számít, mert a végösszeget rosszul mondta. Na mindegy, úgyhogy ennyi ez a kis bejelentkezés. Ma sem tanultatok semmit a videóból, de hát ez van, majd egyszer olyat is csinálok, amiből tanulhattok. Jó? Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a kis videót. Sziasztok!